Önök a Palackpostát, a határon túli magyar televíziósok magazinját látják. Jó napot kívánok, Gála Mese vagyok. Műsorunk elején engedjenek meg nekem egy személyes vallomást. Bence fiam nincs még 1 éves, de már most gyakran gondolok arra, vajon milyen lesz majd, ha nagy lesz. És mikor megnéztem mai adásunk filmjét, melyet vajdasági kollégáink készítettek a bánáti szorványmagyarokról, az is eszembe jutott, hogy milyen szerencsés is az én kisfiam. Hiszen neki nem kell majd áldozatokat hoznia nemzetisége megtartásáért, kicsiként nem kell órákat utaznia, hogy anyanyelvén tanulhasson. Pedig sokan vannak, akiknek ez jut osztályrészül. Egyes adatok szerint a környező országokban 500 000 magyar fiatal tanul. Csete Őrs, a téma kiváló ismerője, egyik tanulmányában írja, hogy a magyar nyelvű oktatás ezrek számára elérhetetlen a közlekedés hiánya miatt. Azaz egyszerűen nem tudnak eljutni a magyar óvodába, iskolába. Újabb ezrek vesznek el, mert a szülők úgy gondolják, a magyar nyelvű oktatás nem megfelelő minőségű. És még újabb ezrek a beilleszkedés, a munkaerőpiacon való elhelyezkedés nehézsége miatt mondanak nemet az anyanyelvű oktatásra. Mai riportfilmünk szereplőinek mindhárom problémával szembe kell nézniük, de nem adják fel. Keresik a lehetőségeket, a megoldásokat, a maguk eszközeivel próbálják világgá kürtölni gondjaikat, hát ha megértő fülekre, segítő szándékú emberekre találnak. Kérem önöket, fogadják az ürményháziak vallomásait nyitottan, és gondoljanak arra, mit tennének az ő helyzetükben. A bánságban a vajdasági magyarság nagy lélekszáma van jelen. A vajdasági magyarok 40%-a él itt. De a nagy távolságok és a szétszórtság miatt sokkal nagyobb a beolvadás, mint ott, ahol tömbben élnek a magyarok. Ürményházát a kiszáradt Versec alibunári mocsár sík területére telepítették 1817-ben Ürményi Ferenc temesvári kincstári jószágigazgató kezdeményezésére. A neve is innen ered. Római katolikus magyar lakossága Kiskunmajsáról, Apátfalváról és Rákospusztáról települt ide. A falu Bánát déli részén a Duna-Tisza-Duna csatorna bal oldalán helyezkedik el, Versectől mintegy 34 kilométerre. A lakosság zöme állattenyésztéssel és földműveléssel foglalkozik. Visszamenőleg, hogy megjegyezzem, ezelőtti 15 évvel, szóval a háború előtt nem volt a faluban olyan háztartás, ahol nem volt legalább egy személy állandó munkaviszonyban. Mellette normális, hogy az emberek szintén úgy, mint most mezőgazdasággal is foglalkoztak. Most sajnos oda jutottunk, hogy a faluban nincs 50 személy, aki minden nap munkaviszonyban, rendszeres munkaviszonyban jár. Szóval csak kimondottan a földművelésből élnek, amit meg tudjuk, hogy az utóbbi 10 évben nagyon rossz, nagyon gyenge a megélhetőség, a terményeknek nincs ára, sőt az idő is elég mostoha hozzánk. Ebben az évben nagy vízkárok voltak, árvízveszély, sajnos a mi falunkban nem lett kimutatva, hogy vízkár van, mivel a talajmenti víz az nem számít árvízveszélynek. Úgyhogy nagyon nehéz a megélhetőség az embereknek. A legutóbbi népszámlálás adatai szerint az 1100 lakos 80%-a magyar. A többi lakos szerb, román, szlovák és sok a vegyes házasság. Az ürményháziak száma minden esztendőben csökken. 3 éve 1 esküvő sem volt, tavaly pedig csak 2. Előregszik a falu, a lakosság 50-60%-a 60 évnél idősebb. Évente 20-25 elhalálozás van, és csak 5-6 az újszülöttek száma. Ahol pedig kevés gyerek születik, ott az iskolába járó diákok száma is kicsi. Diákok nélkül pedig nincs iskola. Ürményháza számára az iskola a falu megmaradása szempontjából életbevágóan fontos. Ide figyeljen, hogyha nem lesz iskola, nem lesz falunk se. És hát én már itt élek ebben a faluban, több mint valószínűleg, hogy itt élem le az életem hátralevő részét is, és csak az a célunk, hogy a falu megmaradjon. Most ugye az én gyerekeim itt telepednek el, nem tudom,
de hát minden szülő csak szeretné, hogy a gyerekei a közelibe maradjanak, és hát ha azt akarjuk, hogy itt teljes életet éljenek, akkor az iskolára nagyon nagy szükségünk van. Az iskolák összevonása előtt, tehát az integráció előtt az Ürményházi Általános Iskola a 60-as évek végén, a 70-es évek elején önálló általános iskola volt, és ami a földszereltséget illeti, a normatíváknak, tehát az előírásoknak 80%-ban megfelelt. Ez egy nagyon jól fölszerelt általános iskola volt. Na, amikor megtörtént ez az integráció, idézőjelben mondva észszerűsítés, tehát a leépítés, akkor, mivel ez a parola alatt, hogy egy iskola, akkor a vagyon is egy, az Ürményházi Általános Iskolát egyszerűen durván fogalmazva kirabolták. Azzal, hogy a mi gyerekeink is oda járnak, jöttek, elvitték a bútort, elvitték a szemléltető eszközöket, a tanfölszerelést. Itt a faluban a 4 osztály maradt, 2 kombinát, tehát első, harmadik, második, negyedik, 2 tanítóval. Amikor már Zicsifalván tarthatatlanná vált a tanulóinknak a helyzete, akkor megindult egy folyamat a magyar ajkú tanerő és a falu lakossága körében, hogy az iskolát vissza minden áron. Hát a legválságosabb időkben, 1995-ben meg is történt. Nagy nehezen engedélyt kaptunk arra, hogy visszahozzuk a felső tagozatot, azzal természetesen, hogy nem önálló általános iskola, hanem az Zicsifalvi Dosztei Obradovics általános iskola keretében működik. A fölszerelésből természetesen édeskeveset kaptunk vissza. No, de viszont új idők vannak, új szelek fújnak, alapítványokon keresztül, pályázatunkon keresztül tudtunk, és a magyar állam segítségével természetesen tudtunk az iskolának megfelelő fölszereltséget biztosítani. Na, nem mondom azt, hogy 50%-ba vagy 60%-ba föl van szerelve, de minden esetre annyira, hogy egy minőségi oktatást a gyerekeinknek tudunk biztosítani. Jelenleg az Ürményházi iskola legnépesebb osztálya a mostani hatodikosoké, akik 11-en vannak. A többi generációt azonban csak 5-6-9 diák képezi. Az iskolának összesen 67 tanulója van, ebből 57 magyar. Ami itt egy egész iskola tanulóinak számát jelenti, az máshol 2-3 osztály tanulója. Ebben az iskolában minden gyerek számít. Az 1-2 gyerek is azt jelenti, hogy nem 5-en, hanem 6-an vagy 7-en lennének egy osztályban. Itt minden gyerekért megküzd az iskola. Ami hátránya, az előnye is lehet ennek az iskolának, hogy kevés a gyerek. Itt tehát, ha tehetséges és a tanár lát benne fantáziát, szinte egyéni foglalkozásokat is véghez lehet vinni, tanórán belül, tanórán kívül, mert nagyon kevesen vannak. Sok idő jut egy gyerekre. Jelöljük az alanyt és az alanyfáradódit. A hír. Vezet. Ki vezet? Ott a tö a végén világtalan. Kérdések ki vezet? De sok emese van. Máshonnan a gyerekek, ha ide járnának, tehát ide jönnének magyar ajkú tanulók, hogy mit tudnánk nekik nyújtani. Az osztályok, tehát a tagozatok nem nagy létszámúak. A tanárok tudnak a gyerekekkel
külön-külön is foglalkozni. Úgyhogy föl tudnák zárkóztatni ezeket a gyerekeket, amennyiben ugye valamilyen oknál fogva lemaradottak, de elmaradtak a tanulásba. De amennyiben nem, hát ugye megy a dolog tovább. Na most, hogyha befejezik az általános iskolát magyarul itt, akkor van mód Becskereken anyanyelven, tehát magyarul tovább tanulni középiskolába. Lett legyen az szakiskola, vagy gimnázium. Ott viszont fiú kollégium is van, lány kollégium is, igaz, az egyház keretén belül, de hát az lényegtelen, mivel itt egy ügyet szolgálunk mindannyian. Az iskola tanulói a szerbiai anyanyelvi versenyen 6 éve az első 3 helyezett között vannak. Ennek még nagyobb a jelentősége, ha figyelembe vesszük, hogy milyen kevés tanulója van az ürményházi iskolának, és ebből a néhány diákból kerülnek ki a köztársaság legjobbjai. Függetlenül attól, hogy ez az épület 170 éves, falai között modern eszközök, taneszközök állnak a gyerekek rendelkezésére. Például itt, ahol vagyunk ebben a teremben, a számítógépes terem, 6, illetve 7 számítógép áll a gyerekek rendelkezésére. Az oktatás minőségét iskolánkban mi sem bizonyítja jobban, mint hogy tanulóink visszamenőleg 3, illetve 4 évben a köztársasági anyanyelvi versenyen az első 3 között voltak. Valamint a Adán minden évben, amit megszerveznek a Szarvas Gábor nyelvművelő napok keretében is, 7. osztályosoknak van verseny anyanyelvből, ott is az első 3 között szerepeltek az eddigiekben. Az idén nem kerültek be az első 3 közé. Ki kell még egyszer hangsúlyoznom, 57 magyar ajkú tanuló van ebben az iskolában. Vannak nagyvárosi környezetekben iskolák, ahol 100 számra vannak magyar ajkú gyerekek, és nem kerültek be ilyen, és nem értek el ilyen előkelő helyezést. Tehát valamit bizonyít. 7. és 8. osztályban részt vettem a magyar anyanyelvi versenyen. 7-ben és 8. osztályban is első helyezést nyertem el. És remélem, hogy most a köztársasági versenyen is Szabadkán helyezéssel fogok visszatérni. 7. osztályban magyar versenyen Debejacsán 3. helyezést nyertem, de a 7. osztályban a legjobb voltam, és remélem, hogy Szabadkára is tovább még, és hogy ott is jó helyezést kapok. Cseh Tibor Ürményházáról elszármazott Magyarországon élő vállalkozó kollégium létesítésére ajánlotta fel a házat, amit a faluban örökölt. Mivel eléggé elhasználódott régi típusú parasztházról van szó, amit nem érdemes tatarozni, újat építeni pedig ennek a helyén nincs miből, valamint a kollégium, mint intézmény fenntartása is törvényszabta követelményeknek kell, hogy megfeleljen, egyenlőre más megoldást kerestek a diákok laktatására. Mi itt, akik helyből látjuk és ismerik az egész kollégiumi rendszert itt a délvidéken, úgy érezzük, hogy az a változat jobb, tehát a családoknál való elhelyezés, annál is inkább, mert az utóbbi 10 évben körülbelül 10 gyerekkel csökkent az ürményházi iskola diákjainak létszáma, és hát kiszámítható, hogy ez az iskola meddig működtethető észszerűen ekkora diák létszámmal. Ami a befogadást illeti, mi továbbra is járjuk a falvakat és bátorítjuk a szülőket, hogy adják a gyerekeiket magyar iskolába. Mi tudjuk azt szakmailag is
könnyen megindokolni, hogy az anyanyelvi oktatás nem helyettesítheti semmi. Hát az anyanyelven szerzett tudásnak nincs alternatívája. Azt is tudjuk, hogy a most már kiépült kollégiumi rendszer várja ezeket a gyerekeket. A jó képességű, szegény sorsú gyerekeknek az útját tovább tudjuk egyengetni. Nagybecskereken működik a szegény iskolanővérek által működtetett kollégium, Muzslán az Emmaus fiúkollégium, Újvidéken működik az apácai diákotthon, amelyik igaz csak lánykollégium, de hát úgy gondoljuk, hogy nem sokára már tudunk fiúkollégiumot is életre hívni. Az általános iskolát Örményházán fejeztem be 8 osztályig magyar nyelven, később 9-10 osztályt szintén magyar nyelven fejeztem be Becskerekelyen a gimnáziumban, 2 évet pedig szerb nyelven a középiskolát a mezőgazdasági szakon. Befejezés után Újvidéken felvettek a mezőgazdasági egyetemre. 2000-ben befejeztem a mezőgazdasági tanulmányt, lediplomáltam, hazajöttem Örményházára. Itt fél évig nem kaptam munkát, utána felvettek az Örményházi birtokra. Itt dolgoztam 4 évet, kicsikét csalódtam az egész munkafelfogással is, meg mindennel, és ott hagytam a munkát. 2 éve pedig csak privától itthon dolgozom a földet. 65 holdon gazdálkodok, amit én láttam, hogy többet ér itthon a sajátomat csináljam, mint másnak legyek a rabja. És idáig meg voltam elégedve. Most mit hoz a jövő, azt nem tudom. Hát Örményházának a jövőjét idáig elég jól láttam. Mert mindenki mondja a legjobb városba, minek maradunk itt. Engemet is nagyon sokan megkérdeztek, hogy miért nem maradtam ott Újvidéken, miért nem vállaltam el valami munkahelyet, ami meg lehet, hogy jobb életkörülményt biztosított volna nekem, mint így, hogy itthon maradtam, de engemet idáig mindig vonzott a falu. Szeretem a mezőgazdaságot, szeretek a határba is lenni, és valakinek itthon is kell maradni. Ez az én felfogásom, hogy miért is maradtam itthon. És azt ajánlom a fiataloknak is, hogy aki befejezi az egyetemet, vagy valami nem muszáj, még a középiskolát is, hogy maradjon, próbálja meg itt a falun is. Lehet szépen megélni, csak munka kell és dolgozni. Számunkra fontos az, hogy Örményházán minél tovább maradjon magyar iskola. Ezért amellett, hogy jó képességű magyar gyereket hoznánk ide, az iskolának a sorsát valamilyen módon meg tudnánk határozni ezzel. Már nem csak a falut szolgálná, hanem egy kis térségnek az oktatási intézménye lenne, és ez egy olyan komoly kapaszkodó lenne az iskola számára is, hogy nem lehetne olyan könnyen főszámolni, még akkor se, hogyha a diák létszám az elkövetkező 10 évben egy kritikus szám alá csökken. Ehhez persze kell a szerb hatalomnak a jó indulata is, de eddig a kis létszámú osztályok megnyitása nem képezett gondot. Tehát szerintünk van remény arra, hogy ezt az iskolát még egy ideig tudjuk éltetni, és nagyon jó alkalom lenne azoknak a gyerekeknek, és a szülőknek is, akik egy más jövőt szeretnének a gyerekeiknek megálmodni, hogy kihasználják az itteni magyar iskola azt a lehetőséget, és azt a kollégiumi rendszert, amelyik már működik a Délvidéken. A Dél-Bánátban ez az iskola az egyik a 3 általános iskola közül, melyben a felső tagozatokon is magyarul tanulhatnak a gyerekek. Mellette még a Torontálvásárhelyi és a Székelykevei iskolában van erre lehetőség.
Ezek a települések az itteni kicsi szigetek a magyar lakosságot illetően. Szigetek, mert a három falu 60-tól 100 kilométerre van egymástól, azaz ilyen távolságot kell megtenni, hogy magyar szót hallhasson az ember. Én ürményházi lakós vagyok, itt születtem, itt fejeztem be a 8. osztályt, tovább középiskolában Versheszre, aztán Noviszádra, és onnan a Beurádba végül fejeztem a 3. fokozatot, mint mechanikus. Az iskola befejezés után, vagyis a diploma után visszajöttem ide, Örményházára, itten ebben a műhelyben kezdtem dolgozni, mind mechanikus, 81-től. 7 munkás volt itten, kovács, mechanikus, géplakatos, esztérgályos, mindenfajta gépet meg tudtunk javítani. Sajnos ugye az idők, ahogy hozták, tönkrement a műhely. 2000-től beérelem ezt a műhelyt, ugyanazt a szakmát, vagy ugyanazt a munkát csinálom továbbra is, avval a főtétellel, hogy most sokkal gyengébben megy, mivel hát az embereknek nincs pénzük, és sokat változott minden. Úgyhogy nagyon kellene, hogy változtassak rajta méghozzá abban az irányban, hogy vagy egy komoly szerviz lenne, úgy autóknak, úgy traktoroknak, valamelyik vállalatnak bedolgozni, vagy valamelyik gyárnak bedolgozni. És hogyha ez jó sikerülne az én terveim, akkor tudnák itt 5-7 munkást még elhelyezni, ami a nagy szerencsénk, még továbbra is áll 8-ig az iskola, itt járhatnak, és a magyarság véget nagyon fontos volna, hogy ez maradna is tovább. 3 fiú családom van, 2 az befejezte 8 osztályt, ők 84-esek, és egy 90-ben született, az jár tovább iskolában Becskereken a komputertechnikára. A 2 családom, az idősebbek, azok szívesen segítenek, szívesen eljönnek, és itt vagyunk, ez mondhatom most jelenleg úgy, mint egy családi foglalkozás. Úgy dolgozik, és hát szeretnénk ezt itt tovább is folytatni, meg a 3. gyerekem is, hogyha a legfiatalabb is, ha visszajön, az is szeretne valahol itten dolgozni. Lehetséges, hogy addigra már annyira megkifejlődik ez a műhely, hogyha a terveim sikerülnek, hogy tud majd velem dolgozni, úgy szintén, úgyhogy mind a 3-at tudom munkába állítani. Azok a falvak, amelyeket mi megcéloztunk olyan szempontból, hogy onnan hozzunk magyar gyerekeket az Ürményházi Általános Iskola felső tagozataiba, ott nincs 5-től 8-ig magyar oktatás. Általában ezek úgynevezett osztatlan tagozatok, ami azt jelenti, hogy 1-től 4-ig foglalkozik egy tanítónéni azzal a átlagban 8-10 gyerekkel, és mivel a gyerekek fogyása olyan mértékű, hogy ez a számarány is évről évre csökken, megtörténik, hogy egy-egy korosztály például teljesen kiesik. Nekünk a kollégiummal az a célunk, hogy az ürményházi iskolában biztosítsuk a magyar oktatást azoknak a magyar gyerekeknek, akiknek a szüleik úgy érzik, hogy a gyerekekben van olyan képesség, tehetség, hogy érdemes tovább iskoláztatni, a gyerekekben pedig megvan az a kondíció, hogy el tudjanak szakadni a szülői háztól 5. osztály után. Ez a 2 iskola, amelyik időszerű számunkra, ez Udvarszálláson van és Nezsényben van. Udvarszállás egy mindössze 250 ennyihány lakosú, kizárólag magyar ajkú lakosokból álló falu. A Fehértemplomi községben a román határtól egy 2 kilométernyire, tehát Ürményházától 70 kilométernyire van, valahol egészen Kelet-Bánságban. A Temes mentén Ürményházától Nagybecskerek felé pedig van Nezsény, tehát mind a 2 iskolának a távolsága olyan, hogy nem lehet ingázni. Annak ellenére, hogy volt ilyen program a határon túli magyarok hivatalában, hogy egy ilyen mikrobusz járatot indítanának be, és hogy összeszedjék ezeket a gyerekeket. Ebbe is látunk fantáziát, de ilyen távolságokra nem észszerű ezt működtetni. Tavaly 2 családnál volt a 2 kisfiú, és nagyon jó befogadták az iskolába és a faluba is, és ezek a családok is hát együtt éltek velük, mint saját gyerekükkel vagy testvéreikkel, ugye a hasonló korosztályú gyerekek. Úgy gondoltuk, ahol van 2 gyereknek hely, van még egy gyereknek hely, hát ez volt a döntő, vagyis nem én döntöttem, a gyerekek döntöttek, hogy igenis bevállaljuk azt a gyereket, akinek otthon kellett, magyar nyelvűen iskola, hát ez volt a döntő. Egy idős volt Roberttal,
Hát nagyon jól megegyeztek. Hát nem mondhatom, hogy valami különleges veszekedés, vagy valami. Hát mind gyerekek, hogy ki az első fürdeni, ki az utolsó fürdeni, hát nem, be volt osztva minden. Soha nem lett kiválasztva. Amit kaptak az én gyerekeim, azt kapott ő is, úgyhogy mindenben részesült. Nem mondhatom, hogy túl sokba, de minden. Amit az enyémek, azt ő is kapott. Ahogy húsvétra, karácsonyra, mindenkor. Jó volt, hogy amikor itt volt, hogy sokat barátkoztunk, mindenhova egybe mentünk. Nagyon jó volt. Mindig, amikor az iskolába mentünk, együtt voltunk, hogy egybe jöttünk. Nagyon jó volt. Ő is mindig alkalmazkodott hozzám, én is ő hozzá, úgyhogy nem volt kivétel. Nagyon jó volna, ha több család hozzájárulna ehhez. Valójában. Ez az én véleményem. Mert nagyon kevés gyerek van, és valójában továbbra hogy lesz, ezt nem tudjuk. A tavalyi két kis kollégistának az ellátmányát maga Cseh Tibor vállalta, havonta 150 euró magasságáig, de elég szerint támogatást kaptak a faluból is. Azután a Vajdasági Magyar Pedagógus Egyesület tanszercsomagot állított össze évelején, azután az Emmaus Kollégium ágyat biztosított a gyerekeknek. Tehát megmozdította ez a kis közösséget, mert mindenki, aki ráérzett arra, hogy ennek mekkora jelentősége, és ha tudott egy kicsit tenni, azt tett. Természetesen nem tudjuk mi ilyen esetleges anyagi bázisra építeni a további itt tanulást azoknak, akik arra szánják magukat, hogy itt tanuljanak tovább. Muzslán működik a Szorvány Közalapítvány, az föl tudja vállalni a költségek egy részét, és hát úgy gondoljuk, hogy a szülők is föl tudnak valamennyit vállalni. Hát tudjuk azt, hogy egy gyerek otthon sem ingyen jár iskolába, és hogy a gyerek kitartása az otthon sem teljesen ingyenes, akár az étkezést, a ruházkodást vesszük. Ez a falu fönnmaradását jelenteni, mert évente egy-két gyerek már nagyon sokat számítana, ugye ha van 5 gyerek, lenne 7, és így tovább, és ez nagyon-nagyon sokat jelentene. Nehezebb lenne azt mondani, hogy megszüntetjük az iskolát, ami esetleg előfordulhat, ugye ismerjük a gazdasági helyzetet, mert akkor már nem csak ennek a falunak az érdekeit szolgálná, hanem a környező településekét is. Nem csupán a falu igényeit szolgálja, hanem egy egész Szorvány régió számára fontos az ürményházi iskola megmaradása. Ez pedig már olyan kisebbségjogi kapaszkodó, amelyet a mindenkori hatalomnak szem előtt kell tartania. Az itteni jóképességű gyerekek is gyarapítják az értelmiségi réteget, amelyre ennek a sokat szenvedett bánsági magyar kisebbségnek oly nagy szüksége van. Ezért lenne fontos, hogy a nezsényi gyerekek, akik csak 4. tanulhatnak magyarul szülőfalujukban, a felső tagozatokban ürményházára járnának. Mert az anyanyelvű oktatást nem pótolhatja semmi. Nem csak a tudás megszerzése szempontjából, hanem a jellem alakításában is fontos. Itt is kevés a magyar gyerek. Tanítanének mindössze csak... Hányan vagytok az osztályban? 13. 13-an vannak az összevont tagozatban. És akkor hát úgy gondoltuk, hogy jó volna, hogy ha magyarul folytatna a tanítást, iskolázódjon, ameddig csak bír, meg kedve is volna, ha tanulásha, meg ha jók a jegyek, akkor hogyha lehet egyetemre. Valika is úgy gondolja, mivel az az álma, hogy asztrológus legyen, mert... Hát szeretem a csillagokat, a bolygókat, az űrt. Ha van tehetsége, menjen tovább. Csak ne legyünk paraszt. Mert?
sokat szenvedtem nagyon. Mert így maradtam. Két évvel ezelőtt a Vajdasági Magyar Pedagógus Egyesület által indították el az anyanyelvápoló órákat Mezsényben. A tanárnő fáradtságot nem ismerve utazik minden héten Versecről. Ennek eredménye van, mert az érdeklődés egyre nő az órák iránt. Sőt, ennek köszönhetően az ősszel azokat a gyerekeket is magyar első osztályba íratták, akik az óvodában a szerb csoportban voltak. Nagyon, de nagyon örülök, és hálás vagyok a szülőknek is, hogy ők is egy ilyen elvvel vannak, hogy a gyereküknek a jövőjüket nézve, hogy egy pozitív döntést hoznak, és hogy tényleg továbbadják a gyerekeket, és mellettük állnak, és ezt én csak biztatóan mondom, hogy továbbra is ugyanígy, ilyen lelki erővel haladjanak tovább. Itten ezeken az órákon kívül is a családban használják ugye a magyar nyelvet, tehát nekem már az is egy nagy plusz volt, hogy a szülőkkel nagyon közel kapcsolatba kerültem, és nagyon minden segítséget tehát tőlük is kaphatom, és megkértem őket, hogy odahaza is, hogy a magyar nyelvet használják, mert akkor lesz egy teljes értékű, tehát egy egészet fog képezni ez a mi munkánk, hogy az iskolában is, itt is, és odahaza is, hogy merjenek tehát magyarul beszélni, megszólalni, és hogy tovább vigyék ezt az emberi értékünket, és hogy a megmaradásunkért harcoljunk, mert csak közösen harcolhatunk ennek az érdekében. Ürményházán megalakult a Bánáti Magyar Iskola alaphelyi szervezete. Felvállaltuk a bánáti kollégiumok támogatását, azokat a kollégiumokat, amelyben magyar gyerekeink, tehetséges gyerekeink laknak. Tudniillik, a 8. osztály befejezte után a tanulók zöme a nagybecskereki középiskolák mellett dönt. Nagybecskereken 3 iskolában folyik magyar nyelvű oktatás is, a gimnáziumban, az egészségügyi középiskolába és az elektrotechnikai középiskolába. 6 ürményházi fiunk tartózkodik a muzslai Emmaus fiúkollégiumba, és 4 lány, ürményházi lány, aki a nagybecskereki szegényiskola nővérek kollégiumában van. Ezek a kollégiumok nem számíthatnak a végletekig külföldi és anyagi támogatásokra. Nekünk is valamit tenni kell, hiszen ezek a mi gyerekeink, és szeretnénk, hogy ide térjenek vissza. Ezért várjuk az önkéntes pénzbeni, mi természetbeni adományokat azoktól, főleg azoktól a szülőktől, akiknek gyerekei már voltak valamilyen kollégiumban Vajdaságszerte, vagy per pillanat vannak, vagy azok, akik terveznek és szeretnék, hogy a gyerekeik oda kerüljenek be. Továbbá számítunk mindazokra az ürményháziakra, és nem csak ürményháziakra, akik elszármaztak a falukból, hogy támogassák ezt, és akik úgy gondolják, hogy jó így módon beruházni gyerekeik és unokáik jövőjébe. Az ürményházi iskola megmaradása esély a helyzet javítására. A helybeliek azt remélik, hogy ezzel a kezdeményezéssel a demográfiai, a gazdasági és egyéb mélyponton talán egy tyúklépéssel túljutottak. Óriási eredmény lesz, ha ezek a gyerekek, mint iskolát végzett személyek, a bánságban élnek majd. Egy részük egyébként is elmenne, de ha több gyerek tanul magyarul, annak is nagyobb az esélye, hogy majd lesz olyan, aki annyira kötődik a szülőfalujához, hogy egy nap mégis visszajön. Remélem így lesz, ha önök segíteni szeretnének, kérem hívják a Palack Posta szerkesztőségét. Mára köszönöm figyelmüket, várom önöket egy hét múlva, viszontlátásra!